Miért? A harang nem volt jó. Nagyon benéztem amúgy. Én azt mondtam, hogy harangoznak. De gyanús volna, láttam, hogy Balázs így hív, így 10 óra 6 perckor. Most vagy ennyire rosszra állítottam be az órát, vagy mi? A telefonon. Mi a paplukat, de... Ja. Kicsit megcsúszva ment fel. Még kézláb nehezebb felmenni. Felkapaszkodott a kamionra nagy nehezen. Ja. Ezt megkongatta a vészharang. Lehet, hogy vészharang, a zsilipet nyitják a keleti De amúgy másik meg lehet, hogy végén. nem is akart harangozni, csak részeg volt, felmászott a és neki esett. Ja. És így megkondult a harang. Kongult, nem kondult. Hát kong a harang, nem kond. Megkondult, az nem normális szó. Meg... Megkongult! Megkongult a harang. Mondj egyszer, gyakorolj el. Megkongult. Mondjad. Ezt nem tudom kimondani. Hát látom. Csak hogy azt kitudtad, hogy nem tudod. Megkongult a harang. Jó van. Ma mondjad. Megkongult. Peti van még benne? Hogy ne lenne.